Be hip. Now go tell the world before the world tells you. Bemutatom önöknek cégünk piacvezető termékét, a Be Hip energiaitalt. Ez az energiaital egy egyedülálló szabadalmaztatott formula, amely segít önöknek, hogy megadja a hosszantartó energiát, ami akár 6-8 órán keresztül is tart, mindenféle mesterséges színezék nélkül, koffein nélkül, élénkítők nélkül. Felmerül örökben a kérdés, hogy miért van nekünk szükségünk energiaitalra. Én is így voltam, mert számomra az energiaital mindig azt jelentette, hogy ez mennyire káros az egészségre, és csak szívdobogást okoz, élénkít, és 2-3 óra után elmúlik a hatás, és az emberek ugyanúgy isszák a kávét, mint előtte. Ez megváltozott a mi energiaitalunk által, ugyanis ez teljesen gyógynövényekből áll, aminósavakból, vitaminokból, amelyek segítenek abban, hogy megkapjuk a napi vitamin szükségletünket, és hogy teljesebben éljük a mindennapi életünket. Nem kell az, hogy én egy profi sportoló legyek, ahhoz, hogy én egy energiaitalt igyak. Azoknak is nagyon jó, ugyanis fokozza a teljesítményt, és jobb eredményeket tudnak elérni, az edzések hatásosabbak, jobban bírják, és ugyanakkor még a magánéletükben is 100%-ban részt tudnak venni. De ugyanakkor egy mindennapi ember, akinek egy átlagos munkahelye van, és van egy családja, de szeretne teljesíteni, szeretne teljesebben élni az életét, annak a számára is nagyon fontos, ugyanis segít abban, hogy a munkahelyünkön jobban tudjunk fókuszálni, jobban tudjunk koncentrálni, ezáltal, amikor hazaérünk a munkából, nem vagyunk fáradtak, és a családunk számára is ott tudunk lenni maximálisan. Most pedig beszéljünk az összetevőkről, amelyek biztosítják önöknek a hosszantartó energiát. Először is B-vitaminok a megfelelő energiáért, az időkésleltető formulával pedig a késleltetett kioldódásért és felszívódásért. Ugyanakkor termékünk tartalmaz 20 féle aminósavat, amelyek biztosítják az izmok regenerálódását és gyógyulását, a fehérje szintézist úgy szintén. A gyógynövény formula beindítja az anyagcserét és a zsírégetést, tehát a fogynivágyóknak is hasznos a termék, és fokozza a szellemi frissességet, a koncentráció képességet. A fehérfűszkéreg gyökér kivonat legyőzi az izom- és üzleti fájdalmakat, ugyanakkor gyulladáscsökkentő hatása is van. A termék tartalmaz nagyon erős antioxidánsokat, makkagyökeret, amely segíti a férfiak és a nők szexuális képességeit, segíti az állóképességet, a szellemi frissességet, csökkenti a depressziót. Ne hagyja, hogy a fáradtság, a fájdalom és az energiahiány befolyásolja a teljesítményét. Igyon napi 1 energiaitalt, és ezáltal meglátja, hogy jobban tölti a mindennapjait. Egy dobozban 30 darab tasak található, ez körülbelül 1 hónapi szükségletet fedez. Egészségükre! Be hip. Now go tell the world before the world tells you.